gondoltunk a projektautóra egy pár alkatrészt elhozni. Maradjatok a csatornán, mert jövő hétvégén már több érdekes dolog is fog történni. Egyszerre megyünk autós találkozóra, és jövő hétvégén ki is lesz sorsolva az a bizonyos személy, aki meg is fogja nyerni az ingyenes fényképezést, fotózást. Pontosan ott fogjuk kisorsolni a szovátai Transzilvania cruisingos találkozón. Nagyon remélem, hogy velem fogtok tartani, én már nagyon várom. Találkozunk jövő héten. Azt sem tudom, hol vagyunk. A kocsiban. És akkor van ez a csáv. Iratkozz fel a csatornára, remélem tetszeni fog a videó.